Amerikai Egyesült Államok, New York. Manhattan, Wall Street, értéktőzsde épülete, 2024. júliusa. Él a legenda, hogy Magyarország már évek óta nem is létezik, csak cégként van bejegyezve az amerikai tőzsdén. Régóta keringenek erről szóló videók és cikkek az interneten, most ismét itt vagyok New Yorkban, ahol az ENSZ központban a magyar interparlamentáris delegáció alelnökeként egy ülésen vettem részt, utána néztem, hogy mi az igazság mindebből. És nyomozásunk során nem csak azt derítettük ki, hogy Magyarország valóban be van jegyezve itt az Amerikai Egyesült Államok értékpapír és tőzsde felügyeleténél, hanem azt is kiderítettük, hogy mi ennek az oka. Sőt, itt Amerikában közben rádöbbentünk arra, hogy miért nyomta át a parlamenten egy saláta törvény keretében a magyar kormány az kötelező szűrésekről szóló törvényjavaslatot az európai parlamenti választások másnapján, amikor az egész ország az európai parlamenti választások eredményére figyelt, és nem vette észre, hogy közben döntöttek több millió magyar, tehát az önök életéről is. És most engedjenek meg nekem néhány személyes megjegyzést. A tényfeltárásaim és az igazságért való küzdelmeim során már az elmúlt közel 30 év alatt megszoktam, hogy nekem mindig nehezítik az utamat. De az azért meglepett, hogy annak ellenére, hogy diplomatavízummal hivatalos útra az ENSZ-hez érkeztem, az Amerikába tartó repülőbe való beszálláskor derült ki, hogy felkerültem az úgynevezett Secondary Security Screening Selection, ismertebb nevén az SSSS nevű listára, amely egy repülőtéri biztonsági intézkedés az Egyesült Államokban. A listán szereplő személyeket speciális, másodlagos ellenőrzés alá vetik a repülőtereken. Félreállítják őket, belenéznek a személyes csomagjaikba, megvizsgálhatják a laptopjukat, de még a cipőjükbe is belekukkantanak. A hivatalos kritériumok közül, amelyek alapján felkerülhet valaki erre a listára, kizárásos alapon csak egyetlen vonatkozhat rám. Mégpedig az, hogy szerepelhet a nevem az amerikai belbiztonsági minisztérium úgynevezett megfigyelési listáján. Nem semmi, hogy már ilyen szinten is megfigyelnek. Ezt az SSSS listát egyébként sokszor kritizálták amiatt, hogy állítólag azok is felkerültek rá, akik a mindenkori amerikai kormányt kritizálták, például a George W. Bush kormányzat kritikusai közül többen a listán kötöttek ki, köztük Edward Kennedy szenátor is, de számos polgárjogi mozgalom vezetője is felkerült. Szóval ezek szerint a listára politikai okokból is fel lehet kerülni. Tulajdonképpen megtisztelő, hogy ennyire figyelnek rám, következzen akkor most egy újabb tényfeltárás, ezúttal innen, New Yorkból. És hogyha még nem tették, akkor iratkozzanak fel a csatornámra, hogy minél több emberhez el tudjam juttatni az igazságot. No, akkor mindezek után kezdjünk! Kezdjük azzal, hogy Magyarország tulajdonképpen tényleg be van jegyezve az Amerikai Egyesült Államok értékpapír és tőzsde felügyeleténél, de az igazság azért bonyolultabb annál, mint amit erről többen állítanak mindenféle valódi oknyomozás és kellő információk nélkül. Itt mutatom, hogy hol is szerepel Magyarország neve az amerikai értéktőzsdén. Az úgynevezett 8888-as kódnál, és hogyha megnézzük, hogy kiket sorolnak ide, akkor azt látjuk, hogy többségében államokat, országokat és az őket képviselő nagykövetségek vagy főkonzulátusok címe szerepel székhelyként. Magyarország esetében ez a magyar főkonzulátus New York-i címe. Magyarország nem az egyetlen állam az amerikai értéktőzsdén ebben a kategóriában. Itt láthatjuk többek között Izraelt, Japánt, Kanadát, Nigériát, Brazíliát, Olaszországot, Panamát, Kolumbiát, Argentinát, Svédországot és Dél-Afrikát is. És hogyha tüzetesebben megnézzük, hogy milyen dokumentumokat kell Magyarországnak és a fenti államoknak is benyújtaniuk rendszeresen az amerikai értéktőzsdéhez, akkor azt látjuk, hogy jellemzően éves jelentéseket. Magyarország azért nyújt be ilyen jelentéseket az Egyesült Államok értékpapír és tőzsde felügyeletéhez, mert értékpapírokat bocsájt ki az Egyesült Államokban. Magyarország külföldi kormányként van bejegyezve, tehát a szuverenitását még nem veszítette el, vagyis Magyarország nem változott át gazdasági társasággá, céggé. Ennek ellenére létre kell hoznia egy amerikai Kft-t, amelynek tulajdonképpen a magyar állam a tulajdonosa. Az Egyesült Államok értékpapír és tőzsde felügyelete szabályozza az amerikai befektetők számára történő valamennyi értékpapír kibocsátást. Ennek értelmében Magyarországnak meg kell felelnie
bizonyos előírásoknak ahhoz, hogy értékpapírokat bocsáthasson ki amerikai befektetők részére. Ennyi a hivatalos technikai magyarázat, de miről is szól valójában mindez? Ez tulajdonképpen Magyarország államadósságának azon része, amely amerikai dollárban kibocsájtott kötvényeken, értékpapírokon keresztül amerikai befektetők kezében van, nekik fizeti a kamatokat a magyar állam. A dollárban kibocsájtott kötvények tulajdonképpen nem mások, mint devizahitelek, csak ebben az esetben nem az állampolgárok, hanem az egész magyar állam került a devizahitelezés csapdájába. Ha megnézzük a jelentéseket, akkor azt látjuk, hogy az első bejegyzés 2004. november 12-i, tehát amikor Gyurcsány Ferenc miniszterelnök lett, erre 2004. szeptember 29-én került sor, akkor az egyik első lépése volt, hogy az amerikai értéktőzsdére vitte Magyarországot, hogy dollárban eladósítsa. 2010-ig a balliberális kormányok folyamatosan bőszen bocsájtották ki a dollár kötvényeket, de ugyanezt tette 2010 után az Orbán kormány is. Varga Mihály pénzügyminiszter nemrég még azzal büszkélkedett, hogy 2010 óta a külföldiek kezében lévő államadósság aránya 2/3-ról 1/3-ra csökkent, a devizaadósság arányát 50%-ról 30% alá javították. Ennek ellenére az amerikai dollár kötvények kibocsátását a magyar kormány az elmúlt években brutálisan felpörgette. Az államadósság kezelő központ tájékoztatásából kiderült, hogy tavaly összesen 4 milliárd 250 millió dollár értékben adtak el 5, 10 és 30 éves futamidejű kötvényeket. Az idei 2024 első negyedévére megcélzott potenciálisan 2 milliárd dolláros magyar kötvénykibocsátás pedig közel 3-szorosan túljegyezték. A magas magyarországi infláció és a magas kamatok pörgethetik az üzletet az amerikai befektetőknek. És hiába dicsekedett Varga Mihály pénzügyminiszter, hogy a Gyurcsány korszakhoz képest arányaiban kevesebb lett az államadósságon belül a külföldi hitel, Kurali Zoltán, az Államadósság Kezelő Központ vezérigazgatója pár hónapja elárulta, hogy az arány újra növekedni kezdett. Csak hogy ennek súlyos ára van, amit a magyarok fizetnek meg. Idén a magyar költségvetés első negyedévi hiánya 1068 milliárd forint lett, ami GDP arányosan 5,4%, de az igazán drámai szám, hogy a kiadások között a legjobban a kamat kiadások nőttek 33,5%-kal. Ez hatalmas szám, ami azt jelenti, hogy egyre többe kerül a magyar adófizetőknek az államadósság finanszírozása. És kik a haszonélvezők? Kik a közvetítők, akiket a magyar kormány megbíz arra, hogy piacra dobják a dollárkötvényeket? Többek között a BNP Paribas, a Citi, a Deutsche Bank, a Goldman Sachs és a JP Morgan. És kik az amerikai befektetők, akiknek a magyar állam az adósa? Többségük homályban marad, de közéjük tartoznak azok is, akiknek az amerikai magánegészségügyben is vannak érdekeltségeik. Köztudott, hogy az Amerikai Egyesült Államok egészségügyi rendszere a magánegészségügyre épül. Ez itt hatalmas üzlet. Így aztán óriásira nőttek az amerikai befektetők, nem véletlen tehát, hogy be akarnak már régóta törni az Európai Unió piacára is. Már erről szólt a 2015-ös vita is, amikor az Európai Unió transzatlanti kereskedelmi és befektetési partnerségi tárgyalások során a szabadkereskedelmi egyezménnyel megnyitotta volna az amerikai magánegészségügyi cégek előtt az állami finanszírozású Európai Uniós piacokat. Az előbb említett multinacionális bankok, pénzügyi óriás vállalatok, amelyek a magyar kormány megbízásából Magyarország dollár kötvényeivel kereskednek, kivétel nélkül mindannyian kiemelt szereplői a magánegészségügynek. A JP Morgan például számos módon vesz részt az egészségügyi szektorban, beleértve a befektetéseket, finanszírozási ügyleteket és tanácsadói szerepeket. Íme néhány konkrét példa. A JP Morgan rendezi meg az egészségügyi befektetések területén a világ egyik legfontosabb egészségügyi konferenciáját. Itt egészségügyi cégek, befektetők és elemzők találkoznak, hogy megvitassák az iparág trendjeit és újításait. De a JP Morgan a Pfizerrel is együtt dolgozik. A vakcinákat is gyártó Pfizer pénzügyi tanácsadója. A Goldman Sachs pedig részt vett a Moderna, az mRNA-s vakcinák fejlesztésében és gyártásában jeleskedő vállalat nyilvános részvény kibocsátásában és más finanszírozási köreinek lebonyolításában is. De ahogy mondtam, Magyarország dollár adósságának ügyintézői, a felsorolt nemzetközi bankok, nagyvállalatok mindannyian nyakig benne vannak a magánegészségügyi bizniszben.
kaptunk olyan információt, hogy éppen neki készíti elő a piacot a magyar kormány, de az is látszik, hogy a NER közeli magyar nagyvállalkozók is beszálltak az egészségügyi üzletbe. Egyre inkább úgy tűnik, hogy Magyarországon szándékosan teszik tönkre az állami egészségügyet, hogy utat nyissanak a magánszférának. Ez hatalmas üzlet valakiknek, miközben az adófizetők hiába fizetnek az államnak, az állami egészségügy alulfinanszírozottsága, illetve a várólisták miatt nem kapják meg a megfelelő ellátást. Az európai parlamenti választások másnapján trükkösen elfogadtatott kötelező szűrővizsgálatokról szóló törvény is erről szól. Bizonyos időközönként és életkor felett a nőgyógyászati citológia vizsgálat, valamint a mammográfia, továbbá a vastagbélszűrés 2025. január 1-től kötelezőek lesznek. Amennyiben a kötelezett a vizsgálatnak nem tesz eleget, Müller Cecília hivatala, a Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ határozattal fogja kötelezni rá, és azonnal végrehajthatóvá válik, és 30 000 forinttól akár 5 millió forintig terjedő bírsággal is sújtható. Ezzel mellesleg a végrehajtó maffiát is tovább tudják majd gazdagítani. És itt álljunk meg egy pillanatra. Nézzük csak meg közelebbről, hogy kik is szavazták meg ezt a törvényjavaslatot, amely 2025. január 1-től kötelezővé teszi az előbb felsorolt szűrővizsgálatokat. Azért is fontos ezt tisztázni, mert Jakab Péter újra előkerült, és ismét ordas nagyot hazudott a Mi Hazánk mozgalomról. Azt állítja, hogy ezt a törvényt ő és a DK elutasította, a Fidesz-KDNP megszavazta, a Mi Hazánk pedig tartózkodott. És voltak olyanok is, akik ebben a kérdésben nem tudtak dönteni, ezért inkább tartózkodtak a szavazásnál, ők a Mi Hazánk, a Jobbik és az MSZP. Ez hazugság. Nézzük a tényeket. A Mi Hazánk mozgalom nem csak elutasította a kötelező szűrővizsgálatokról szóló törvényt, tehát minden jelenlévő képviselőnk nemmel szavazott, de a Mi Hazánk az egyetlen párt volt, amelynek vezérszónoka ezúttal Novák előtt felszólalásában is elutasította a törvényjavaslatot. Jakab Péternek inkább arról kellene beszámolnia, hogy miért verte át a híveit, és kinek, melyik párt vezetőjének kérésére nem állított a Jakab-féle néppártján listát sem az európai parlamenti választásra. Mindezek után pedig akkor most nézzük meg, hogy a Fidesz, a NER, kiken, milyen cégeken keresztül fog majd nyerészkedni a szűrővizsgálatokon is. A magánegészségügyi szolgáltatás piaca a Covid óta gyakorlatilag megduplázódott, az egészségügy hatalmas és egyre nagyobb üzletté vált Magyarországon. Nem hiába szállt be Csányi Sándor után Mészáros Lőrinc is a magánegészségügybe. Tekintettel arra, hogy az állami egészségügyben se pénz, se személyzet nincs a kötelező szűrővizsgálatok és a feltárt daganatos megbetegedések ellátására, elkerülhetetlen a magánegészségügy bevonása. Bár a lakosság számára a szűrések ingyenesek lesznek, a vizsgálatokba bevont magánegészségügyi szolgáltatók az egészségbiztosítási alap terhére megkapják a fedezetet rá, a kötelező szűrővizsgálatok elrendelése mögött tehát komoly üzleti érdek húzódik. 2018 és 2023 között összesen 6,6 milliárd forint hazai és uniós forrásból önkéntes vastagbélszűrő programot valósított meg Müller Cecíliáék hivatala. Az összegből 2021 és 2023 között összesen 2,5 milliárd forintot a Bioszán Kft-nek juttattak, ahol Mikola István, a Fidesz kormány korábbi egészségügyi miniszterének testvére, Mikola József dolgozik. A mammográfiás vizsgálatokat Budapesten közfinanszírozással az MAMMA ZRT végzik. A Mikola Istvánig visszavezethető szálak mellett a Hunico Kft. Is komoly szerepet lát el a közfinanszírozott szűréseknél. A Hunico cégcsoport még az előző Fidesz kormányzás alatt országos rendszert épített ki, amiben beletartozik a mammográfia, röntgen, CT, MRI vizsgálatok is. A miskolci székhelyű Hunico cégcsoport vezetője Gyarmati János Péter testvére, dr. Gyarmati Beáta férje, dr. Ónodi Szűcs Róbert, a volt egészségügyi államtitkár, dr. Ónodi Szűcs Zoltán testvére. A Hunico cégcsoport országos növekedését a volt egészségügyi államtitkár segítette. Nos, egyelőre talán ennyi is elég, ebből is világosan látszik, hogy milyen valós tervek lehetnek az állami egészségügy leépítése és a kötelező szűrővizsgálatok mögött. Az embereket segíteni kellene, nem pedig kötelezni, ezzel aztán a végrehajtó maffiát gazdagítani.
ezért fogunk ellenállást indítani ezzel a tervvel szemben. A kötelező szűrővizsgálatok helyett pedig inkább az egészségügy finanszírozását kellene megoldani, a kórházak adósságát, a létszámhiányt és a várólistákat megszüntetni, és a megelőzést és a tájékoztatást támogatni. Egy ilyen rendszerben mindenki önként mehetne szűrésre, nem kellene senkit sem kötelezni erre. És végezetül, hogyha még nem tették meg, akkor iratkozzanak fel a csatornámra, ugyanis ennek a történetnek egészen biztosan lesz még folytatása.